Köszöntöm nézőinket! Önök a Tolnatáj Televízió híradóját látják, Liszkai Lórán vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Városi szilveszter Szekszárdon. A Béla Király térre várják a vendégeket. Csobánolás. Potápi Árpád Jánost otthonában látogatták meg a székelyek. Árvízhelyzet. Árad a Duna és a Sió. Jó ügy érdekében ragadtak fegyvert. Összefogtak Tolna vármegye vadászai. Ismét lesz városi szilveszteri rendezvény Szekszárdon a Béla Király téren. A műsort este 8 órától DJ Pedro nyitja meg, ezt követően Kindl Gábor zenél. A kilátogatókat forralborral, teával és pezsgős kocintással várják. A szekszárdi városi szilveszteri partit idén az Antrit Rádió és az Antrit Event rendezi. Máté Péter önkormányzati képviselő elmondta, a korábbi szilveszteri rendezvények is a város főterén, a Béla Király téren voltak, így idén is kézenfekvő volt a helyszínválasztás. Hozzátette, az előzetes érdeklődés nagy, körülbelül 2-3 ezer vendégre számítanak. Az előrejelzések szerint az időjárás tiszta lesz, nem lesz eső és hó sem. Az hagyomány egy kicsit megszakadt 21-től, a pandémiától nem volt, és most ezt szerettük volna feléleszteni. Ebből a pénzügyi bizottság keretéből, a pénzügyi bizottságnak volt egy maradványa, amire dönteni kellett, hogy vagy elbukjuk, vagy mire használjuk föl, és úgy döntött a pénzügyi bizottság, hogy erre használjuk föl. Vendégül látjuk szekszárdiakat egy szilveszteri bulira. Kindl Gábor 5 éven keresztül a Covid előtti időszakban is fellépett a szilveszteri rendezvényen, ez idén sem lesz másképp. A DJ elmondta, megtiszteltetés számára, hogy közel 70 évesen is részese lehet a városi eseménynek. A zenei kínálattal minden korosztály számára szeretnének kedveskedni. A retro az ugye 75-től 90-ig tart, és én pont ebbe a diszkóba, vagy ebbe az időszakban csináltam a diszkókat, amikor rendszeresen dolgoztam jazz-jockeyként, tehát mondhatom ugye nagyképpen, hogy a retro én vagyok. Tehát az a korosztály egyébként, de az igazság az, hogy természetesen a mai zenék, a mai átdolgozásokban, én úgy gondolom, hogy az a hangulat, amit egy ilyen szabadtéri, szilveszteri rendezvény ad ahhoz, azt mi megfelelően ki tudjuk szolgálni majd, hiszen kiváló technikával, fényel és minden egyéb olyan kellékkel, italokkal, ahogy elhangzott, hogy minden rendelkezésre áll ahhoz, és bízunk benne, hogy az időjárás jó lesz, minden rendelkezésre áll ahhoz, hogy egy nagyszerű szekszárdi program szülessen. Kindl Gábor bízik benne, hogy olyan hangulatot fognak tudni teremteni majd, amely megállná a helyét a világ nagyvárosaiban is, például New Yorkban vagy Melbourneben. Az idén van egy érdekessége az egésznek, hogy az idén a 50 éves a hip-hop zene, ugye, szerencsém voltam egy rendezvényen kint New Yorkban, ahol elindult ez a hip-hop zene, és az idei évben egy áttekintést ebből, és nagyon sokan szeretik, a világ egyik legnépszerűbb ilyen zenei műfaja közé tartozik, és abból is egy kis összeállítás lesz, amiket én ott hallottam, ahol ennek az ős hazája van New Yorkban. A szervezők éjfél előtt egy közösségi tánccal is készülnek, amelyben a résztvevőknek egy internetes kihívást kell teljesíteniük. Az év utolsó hétvégéjére már eddig 11%-kal több előfoglalás érkezett, mint tavaly ugyanebben az időszakban. A Nemzeti Turisztikai Adatszolgáltató Központ adatai szerint a több mint 365 ezer vendég éjszakából 207 ezeret vidéken, míg 158 ezeret Budapesten terveznek eldölteni az utazók. A legnépszerűbb szálláshelyek ezúttal is a hotelek, amelyekben 2022-höz képest mintegy 10%-kal nőtt az előfoglalások száma. A szilvesztert utazással összekötni vágyók körében a két éjszakás, két fős előfoglalások a legjellemzőbbek, tájékoztatott a Magyar Turisztikai Ügynökség sajtóközleményében. A bukovinai székelyek betlehemes játéka a csobánolás, a szereplők Jézus születésének történetét játsszák el. Ez a sajátos pásztorjárás szigorú forgatókönyv szerint történik 10-12 szereplővel, aki kizárólag fiúk, férfiak lehetnek. A 18. században alakult ki a misztérium játék papi segédlettel a székelység körében. Otthonában látogatták meg Potápi Árpád Jánost a csobánolók, akik karácsonytól vízkereszt napjáig járják a házakat. Dicsértessék az Úr Jézus szent neve! Mindörökké. Befogadják a székely betlehemes játékot? Befogadjuk.
2013 óta a Szellemi Kulturális Örökség nemzeti listájára került a bukovinai székely hegyi pásztorokról elnevezett betlehemes játék. Jó látni azt, hogy a falvakban, illetve itt a városon is kezd élővé válni újra ez a népszokás. Örömmel vettem azt, hogy minket is felkerestek a csobányolók, és ilyenkor nem csak a régi szokásoknak a bemutatása, a felelevenítéséről van szó, hanem arról is, hogy újra találkozunk egymással. Kapta egészségben. A házaló népi színjáték Budapesten is látható lesz, mondta Csibi Krisztina, a Magyarság háza igazgatója. Én egyfajta főpróbaként is tekintek erre a mai előadásra, mert két nap múlva, december 29-én, pénteken, este 6 órakor a Magyarság háza galéria ad majd helyszínt ugyanennek a csobányolásnak. Most már évek óta visszajáró vendégeink ők, nagyon-nagyon szereti a közönség, hogy ővelük zárjuk az évet, és a Magyarság háza galéria egyébként azért is érdekes, mert most a Krisztus születését megjelenítő kortárs festőművészek kiállítása zajlik éppen. Sebestyén István, a népművészet mestere tanította be a szereplőket a körülbelül 15-20 perces előadásra. Engem kértek meg, hogy betanítsam ezt a csobányolást, vagy betlemezést, andrásfali betlemezést, és mivel a legjobb barátunk volt a fekete csobány, aki meghalt, és megkértek engem, hogy az ő emlékére ne hagyjuk abba, tovább folytassuk ezt a betlemes játékot, és akkor a legjobb barátja vette át a szerepét, úgyhogy nagyon megható volt, amikor megláttam ott térdelt a betlem előtt, és a barátom helyett nyújtotta át az ajándékot a kicsi Jézusnak, hát igen, könnyesek lettek a szemek. A házaló népi színjáték mára már színpadon, iskolákban, templomokban betanított változatát láthatjuk. A betlehemes játéknak a szórakoztatáson kívül közösségépítő ereje is van a hagyományaikhoz hű bukovinai székelyeknél. A Tolna vármegyei rendőrfőkapitányság forgalomellenőrző alosztályának járőrei ellenőrizték a sebességet december 25-én a vármegye útjain. Az egyenruhások a hatós főúton menet közben készítettek videót egy svájci hatósági jelzési autóról, amelynek a sebessége a megengedett 90 helyett 163 km/h volt. A sofőrt igazoltatták és kiderült, hogy nem csak gyorsan hajtott, de alkoholt is fogyasztott. A gyorshajtásért 117 000 forint közigazgatási bírságot és 6 büntetőpontot, míg az ittes vezetésért 130 000 forint közigazgatási bírságot és 8 büntetőpontot kapott. A korábbi évekhez hasonlóan a Dombóvári Rendőrkapitányság munkatársai idén is adományokkal segítették a Help Dombóvár Egyesületet az általuk gondozott állatok ellátásában. Az összegyűlt felajánlásokat a napokban adta át Daru Dávid rendőrtörzsőrmester az Egyesület részére. A kezdeményezés 2017-ben indult, idén 6. alkalommal szervezték meg a gyűjtést. Tájékoztatott a Tolna vármegyei rendőrfőkapitányság. A Duna, illetve a Sió tetőzése hétvégére várható Tolna vármegye szakaszán. Az ártérben található ingatlanokból a tulajdonosok az emeletekre menekítették ingóságaikat az üdülőtelepeken. Az elmúlt hetek esőzései miatt a Sión is magas vízszintek jelentkeztek, továbbá belvízvédelmi készültség is van. A hamarosan várható vízszint mértéke nem kimagasló, de decemberre egyáltalán nem jellemző. Beke Zsolt, a Közép-Dunántúli Vízügyi Igazgatosság szekszárdi szakaszmérnökség vezetője elmondta, hogy a holtágak felé vízpotlásokat végeztek. A Duna vízgyűjtő területén az elmúlt hónapokban rendkívüli csapadékok mutatkoztak meg, amiből jelentős hóbotárolt vízkészlet gyűjt össze. Egy ciklon kapcsán itt a hóolvadás és újabb csapadékok elindítottak a Dunán árhullámokat. Ezek az árhullámok elérték térségünket, így Tolna vármegyét is. Elmondható, hogy az ünnepek előtt már egy árhullám levonult a Dunán, aminek a vízszintjei a fokozat alatti vízszintek voltak, és viszont a magas vízállások kihasználásával vízpotlásokat tudtunk önkormányzati igények szerint végezni holtágak felé.
Beke Zsolt hozzátette, a Dunai árhullám mellett az elmúlt hetek esőzései miatt a Sion is magas vízszintek jelentkeztek, továbbá belvízvédelmi készültség is van. Az elsőfokú árvízvédelmi készültség miatt a töltéseken a közlekedés tilos, de az ártérben található ingatlan tulajdonosok használhatják azt. A Sió árvízkapunál a nagy műtágy zárásával jelenleg a Duna árhullámából mintegy 60-70 cm-t tetőzésnél 80-90 cm-t tudnak kizárni, ami így nem érvényesül a Siónak az alsó szakaszán. A tetőzés várhatóan péntekről szombatra érkezik. A Dunán a Paksi vízmércénél 700 cm körüli, a Sión 1100 cm-es értéket várnak. Ez azt jelenti, hogy a Duna ártere 60-70 cm-es vízborítású lesz. Első beiglőző amatőr labdarúgó tornát szervezett a Bonyhádi Sportcentrum. A kupa célja a hagyományteremtés mellett az volt, hogy lehetőséget biztosítson hobbi szintű labdarúgók megmérettetésére. Olvasható az intézmény közösségi média oldalán. A versenyen 14 csapat vett részt. A döntőbe a Dream Team és a Eurostyle Systems együttesei jutottak be, a finálét a Dream Team nyerte 1-0 arányban. A Tarka SC Szekszárd utánpótlásából Pomsár Anna, a 2010-es nemzeti csapat 2023. december 27-től 30-áig tartó székesfehérvári összetartására kapott meghívót, míg Hencsik Adrián a 2009-es válogatottal 2024. január 3 és 4 között szintén Székesfehérváron készülhet. Utóbbiaknál a 14 meghívott játékosból 12-t fognak kiválasztani, akik aztán 2024. január 5-től a németországi Heidelbergben tartott nemzetközi tornán két meccsen húzhatják magukra a címeres mezt, közölte a klub Facebook oldalán. Az Országos Jótékonysági Vadászat Tolna vármegyei rendezvény három helyszínén fácánra vadáztak. Az idei évben lehetősége volt segíteni az adományvonalon keresztül bárkinek. Az eseményen Tolna vármegye vadászai adományt gyűjtöttek a Szekszárdi Balassa János Kórház gyermekosztályának. December 27-én az országban 41 helyszínen több mint 1000 vadász vett részt a jótékonysági eseményen. A vadászok szerepe nagyon fontos a természet egyensúlyának fenntartásában, mondta Horváth István országgyűlési képviselő. A jótékonysági vadászat a vadászok számára egy nagyon komoly társadalmi és közéleti esemény, hiszen a vadászat az egy kicsit megosztja a társadalmat, és ezen a jótékonysági vadásznap alkalmával is mi vadászok meg szeretnék mutatni, hogy felelősen gondolkodunk a természetről, a vadvilágról, a vadászati tevékenységgel mind a természet és a vadvilág számára a biológiai egyensúlyt szeretnénk fenntartani. Fontos cél tűzött ki magának a fegyveres közösség, hiszen minden év végén már hagyományosan gyűjtenek a vadászati esemény alkalmával a kórház gyermekosztályának. A vadászok a vadászati költségek mellett jelentős több millió forintos adománnyal támogatják a Tolna megyei Balassa János Kórház gyermekosztályát. Ezt ma már nem első alkalommal tesszük, hiszen ennek már hagyománya, több éves hagyománya van ennek a úgymond vadászok által létrehozott társadalmi szerepvállásnak. Az adománygyűjtő rendezvény Tolna vármegyében három helyszínen zajlott, melyen közel 100 vadász, illetve támogató vállalkozók vettek részt. Zsiko Zoltán, az Országos Jótékonysági Vadászat Tolna vármegyei nagykövete elmondta, tavaszra készülnek megvenni az adományozott összegből az orvosi eszközöket, melyek a beteg gyermekek gyógyulását segítik. Két évvel ezelőtt a 18. helyen végzett az adománylistán egyébként Tolna vármegye, tavaly évben a 3. helyen sikerült szerepeljünk, és mindezt a vadásztársadalomnak és a támogatóinknak köszönhetően. Úgyhogy bízom abban, hogy egy nagyon szép napon tudunk ma mindannyian részt venni, és bízom abban, hogy tavasszal komoly és nagy értékű orvosi eszközökkel tudjuk majd támogatni a Szekszárdi Balassa János Kórház gyermekosztályát. Az Alsónyéki Kultúrházban volt az esemény reggeli ünnepélyes köszöntője, majd a vadászatra vonatkozó eligazítás következett. A település önkormányzata látta vendégül az egybegyűlteket. Tavaly volt az első év, hogy megrendezésre került nálunk ez a jótékonysági vadászat. Zsíko Zoltán, a megyei közgyűlés alelnöke lett a
aki összefogja ezt az egész jótékonysági vadászatot a körzetünkbe. Ő neki köszönhetően, ő megkeresett engem, és megkért, hogy nem lenne erre lehetőség. Én nagyon örültem neki, mondom, a kis településnek egy kicsit viszi a hírét, különben egy 700 fős település Alsónyék, mert egy nagy létszám van. És nagyon jól sikerült tavaly. A feladatunk nekünk ebben annyi, hogy a helységet adjuk, a reggelit, kávét, és a vadászat után főzünk egy jó vaddisznópörköltet a vadászoknak. A 2022-ben összegyűlt komoly összeget idén fordították a gyermekosztály javára. Az adománygyűjtő fácánvadászatot a jövő évben is megrendezik. Regionális híreink következnek. Csökkent az örökítőanyag, mégis emelkednek az értékek. Január-február hónapra várható a COVID-fertőződés csúcsa. Testedzés. Sokan keresik fel a konditermeket az ünnepek alatt és után. Országismeret, útlevél, játékok. Népszerű a téli szünetben is a Kajla útlevél. Csökken a szennyvízön mért koronavírus örökítőanyag országos átlagkoncentrációja, bár az eredmények továbbra is emelkedett értéket mutatnak. A mintavételi helyszínek felénél a tendencia stagnál. A szakemberek január-február hónapra jósolják az idei COVID-fertőződés csúcsát. A maszkot már a klinikákon fel kell tenni. Egy orvosi véleményre voltunk kíváncsiak stábunkkal. A COVID ugyanolyan szezonális mintázatot vett fel, mint az influenza és a többi felső légutak útján terjedő vírusok. Ennek megfelelően a december és főként a január-február lesz erős járványügyi szempontból. A Nemzeti Népegészségügyi és Gyógyszerészeti Központ mai közleménye alapján a COVID-helyzet valamennyi mintavételi helyen magas, illetve emelkedett értéket mutatott, mondta dr. Tibold Antal vezető főorvos. Ami örvendetes esemény, úgy gondolom ezzel kapcsolatosan az, hogy magas a koncentráció, de csökkenést mutat a múlt heti adatokhoz képest. Én úgy vélem, hogy a karácsonyi összeborulásoknak, tehát ugye ahol sok emberrel találkoztunk, rokonokkal, ismerősökkel, barátokkal, járványügyi szempontból lesz egy torzító, egy emelkedést serkentő hatása, hiszen itt ugye nem arról szól a történet, hogy mindenki az összes járványügyi védőóvó intézkedést betartja. Tehát valószínűleg itt azért történtek fertőződések, és ezek ugye a lappangási idő után fognak megmutatkozni a statisztikában. Az óvóvédő intézkedések sorában a maszkviselés, amiről leszoktunk, továbbra is hasznos, nem csak a COVID ellen, hanem az összes felső légúti vírussal szemben is igaz. Tehát a maszkviselés nagyban csökkenti ezeknek a terjedését és a fertőződés lehetőségét. Illetőleg meg kell, hogy említsük azt is, hogy az oltópontokon hozzáférhető a Spikevax, ugye ez a Modernának az új koronavírus elleni oltóanyaga. Hatásos az új variáns ellen, az oltópontok nyitva vannak a két ünnep között is, tehát aki úgy gondolja, az nyugodtan odafáradhat és fölveheti az oltást. Ha orvoshoz megyünk megküléses tünetekkel, akkor nem feltétlenül fognak COVID-ra tesztelni, mivel ez nincs benne az orvosi protokollban. Azonban ezt bárki otthon is elvégezheti, ugyanis a gyógyszertárakban rengetegféle tesztelő kapható. Gyakorlatilag relevanciája mondjuk az influenzához képest tulajdonképpen most már nincs. Ez egyrésztről szerencsés, mert ez ugye azt jelzi, hogy gyakorlatilag a COVID tényleg bele simult ebbe az őszi-téli felső légúti szezonba, nem okoz markánsabb tüneteket, és a súlyos, illetőleg halálos végkifejlete betegségnek sem nagyobb, mint az influenzáé. Tehát ezért úgymond külön speciális intézkedéseket, mint mondjuk 2020-ban vagy 2021-ben volt általános, az most már nem szükséges, illetőleg nem igényel. Végül is marad a védekezés, megelőzés, távolságtartás, gyakori kézmosás. Sokan karácsonykor sem hagyták ki az edzéseket. Voltak, akik az ünnepi ebédek, vacsorák során felszedett kilóktól szerettek volna mihamarabb megszabadulni. A személyi edző azt mondja, hogy tudatos étkezéssel és rendszeres mozgással könnyen megszabadulhatunk a feleslegtől. Sokan keresték fel ezt a kaposvári edzőtermet karácsony másnapján. Voltak, akik az ünnepi menükkel felszedett pár kilótól szerettek volna megszabadulni, mások a rendszeresség miatt nem hagyták ki a karácsonyi edzést. Nem akarok kiesni leginkább az edzésből, úgyha az ember hosszabb ideig kihagy, akkor már nem fog úgy menni az edzés, illetve ugye karácsonykor sok az evészet, a sok olyan étel, ami nem egészséges, és ezért jó egy kicsit lemozogni ezt az egészet. Na arra figyelj, vagy így fogod, vagy pedig így. Ez a fogás, ez ne legyen.
Jó, én így szeretem fogni. Fejedet lerakott, lapockát összehúz, és gönyök, bejön a csukló alá. Nagy levegő, tol. Aki odafigyel a táplálkozására és a rendszeres mozgásra, könnyen leadhatja a karácsonykor felszedett kilókat, mondja a személyi edző. Most az, hogyha az ember karácsonykor tényleg elmegy a családhoz egyszer-kétszer egy jó ebédre, egy jó vacsorára, attól senki sem lesz ténylegesen túlsúlyos, pár kiló feljön, de ezt a pár kilót elég hamar le is lehet dolgozni. Karácsony és szilveszter után minden évben megnő az edzőtermek iránti kereslet, sokan fognak ugyanis életmódváltásba. Így karácsonykor és a két ünnep között az emberek kicsit inaktívabbak, többet kell otthon foglalkozni a családdal, többet vannak a gyerekekkel, a házi munkával foglalkoznak, és igazából január elején, szilveszter után kezdődik a nagy döpping, hogy mindenki életmódot akar váltani, avagy visszatérni. Az életmódváltást és az edzéseket azonban csak fokozatosan, apró lépésenként érdemes elkezdeni, figyelmeztet a személyi edző. Nem szabad egyből a mély vízbe ugrani. Most egy teljesen kezdőnek teljesen az alapról kell kezdenie. Az újrakezdőknek is egy picit érdemes visszafogni magukat az első egy héten, de ténylegesen, hogyha lépcsőzetesen haladunk előre fokozatosan, akkor nem lehet semmivel se gond. Érdemes ilyenkor szakember segítségét kérni, hogy ne kudarc, hanem siker legyen az életmódváltás. Már az óvodásokat is várja a Kajla útlevél, ami változatlanul népszerű a téli szünetben, mondta stábunknak a turisztikai szakember. Ezzel utazhatnak a kicsik és szülei kedvezményesen. Az államilag támogatott akció segít a gyerekeknek megismerni Magyarország értékeit, szépségeit, miközben az egész család olcsóban utazhat a kiszemelt úti céljához. Ez a Kajla útlevél, amit kisiskolások kaphatnak és kedvezményesen utazhatnak vele a szünidőben a családok. Ehhez ki kell tölteni az első oldalt, ahol a személyes adatokat kérik. Meg kell adni a nevet, a lakcímet, házszámot, melyik iskolában tanul a diák, egy telefonszámot is kérnek, és a diák igazolvány számát, hiszen ezzel, ennek a kitöltésével lehet igényelni a kérdezni. Újdonság, hogy most már kétfajta Kajla útlevél van forgalomban. Az elsőt az iskolások kaphatják. Az általános iskolás alsó tagozatos diákok igényelhettek, illetve most már kiküldik az iskolákba is ezt az útlevelet. A másik útlevél az az idei év újdonsága, hogy létezik már óvis Kajla útlevél, és már az óvodások is gyűjtetik a pecséteket, és kirándulhatnak ezzel az útlevéllel. Az útlevél különböző kedvezményeket ad, azon kívül, hogy pecséteket lehet gyűjteni. Ezeket a múzeumokban, a várokban, illetve a régió Turinform irodáiban lehet begyűjteni. A kedvezmények között talán az egyik legfontosabb az utazási kedvezmény, hiszen a gyerekek ingyen utazhatnak a tanszünetek ideje alatt, és az őket kísérő felnőtt személy pedig 33%-os kedvezménnyel utazhat. Ez az Ovisok Kajla útlevele, ahol az adatoknál a gyerekek óvodási jelét kérik a diák igazolvány száma helyett. A kezdeményezés célja, hogy a kicsik az utazások során jobban megismerjék hazánkat. Ezt segítik azok a kiadványok, amiket a Kajla csapat rendelkezésére bocsát a Turinform irodáknak. Ezekből megismerhetik hazánk természeti és épített értékeit a gyerekek. Az akció növeli a belföldi turizmust is, a családok utazásának megkönnyítésével. A Kajla útlevél kiadását és a hozzáköthető akciókat, kiadványokat, kedvezményeket a magyar kormányzat támogatja a szakminisztériumon, illetve a turisztikai ügynökségen keresztül. Végül mutatjuk Tolna vármegye híreit még egyszer, röviden. Városi szilveszter Szekszárdon. A Béla Király térre várják a vendégeket. Csobánolás. Potápi Árpád Jánost otthonában látogatták meg a székelyek. Árvízhelyzet. Árad a Duna és a Sió. Jó ügy érdekében ragadtak fegyvert. Összefogtak Tolna vármegye vadászai. Pénteken az ország nagy részén gyenge, vagy mérsékelt légmozgás várható. Napközben frontmentes, változóan napos felhős idő lesz jellemző. Csapadék nem érkezik. Marad az évszakos átlagnál enyhébb idő. Friss hírekkel legközelebb péntek este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor ezt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutattassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!